Oké, Miki, figyelj, te az előbb tulajdonképpen kezet csókoltál egy kurvának. Mit érzel jelen pillanatban? Ilyen pillanatban úgy érzem, hogy a jövőben támogatni fogom ezt a fajta kommunikációt, és pozitívan állok ezeket a dolgokhoz, és egyáltalán nem ítélem ezt a munka stílust. Tulajdonképpen ez egy nagyon aranyos, göndörhajú, alacsony, szép mellű, szép fenekű hölgy volt. Te mit gondolsz róla? Így visszatekintve az előző pár percre. Úgy gondolom, hogy nagyon aranyos, kedves, finom illatú göndör, ami igen, gyengeség, de ezt majd kivágod, persze. Nem tudni, mit hoz a jövő. És még arra lennék kíváncsi ebben a kérdéskörben, hogy mit gondolsz arról, hogy mit művelne a péniszeddel? Jelenleg azt gondolom, hogy jelenleg csak egy bábú lennék a kollekciójában, és azt csinálom velem, amit akarna. De ez neked jó lenne? És én hagynám. És ez neked jó lenne? Jó lenne, mert a komolyabb és őszinte témákat a komoly barátnőmmel kell hagynom, hogy vele ... Köszönöm szépen, ez egy kimerítő nyilatkozat volt. Én köszönöm. Tulajdonképpen a Red Light Districtről. Úgy unblock. Úgy... Minden, ami itt van, ez erről szól, gyerekek. Menj és ürítsd ki a patront. A Nigger is üriteni szeretne. És hihetetlen, ami itt van. És gyertek ide minél többen. Csöcs.